Na, tessék, jönnek még. Jó, hát én erre majd figyelek végig, aztán ha jön valaki, akkor beengedem természetes. Na, úgyhogy akkor sziasztok, örülök, hogy ilyen sokan összegyűltetek, és akkor hát ma egy szép esténk van, mert végre nem én beszélgetek, hanem beszélgető partnerünk Unger László lesz, és ő akar nektek megmutatni valamit saját fejlesztése, úgyhogy azt mondanám, hallgassátok kíváncsian, és ahogy mondtam az előbb, legyen kérdés, csak várjátok meg, még Laci végez, jó, és akkor ha végzett, akkor nyugodtan fel lehet tenni minket. Na, én elcsendesedtem, úgyhogy akkor László, tiéd a pálya. Jó, rendben, akkor csinálok egy megosztást, jó? Akkor azt a képernyőt, amit szoktam, azt itt van. Így. Na, jó, hát örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek, és hogy ennyi őtöket érdekli az EA, hogy is működik. Én Unger László vagyok, és nem olyan régen végeztem, hát már körülbelül majdnem egy fél éve végeztem a Tamásnál. Aztán mióta megkaptam tőle azokat az infókat, amivel el is tudtam kezdeni összeállítani a saját rendszeremet, azon gyorsan sikerült, hogy ugye is indítottam a ClearMind-FX-et, ami arról szól, hogy kereskedési rendszereket építünk, és többnyire ennek a oldalnak, vagy ennek a mondjuk motivációnak az lett a vége, hogy így az automatizáció felé vettem az irányt, és minden, amit tudtam, vagy minden, amit gondoltam, hogy le lehet matekkal írni, azt úgy gondolom, hogy sikeresen beletettem ebbe a robotba. És mielőtt a robotra rátérünk, azért ugye itt ez eléggé kusza volt az út, mire odaértem, hogy ebből legyen valami, mert meg kell értenem azt, hogy mi is ennek a pszichológiája, ennek az egész robotos kereskedésnek. Mert ez egy elcsépelt dolog, hogy robotos kereskedés. Ugye? Hát itt ugye nem arról van szó, hogy is mondjam, tehát pénzgyár van, meg pénznyomda, meg ilyesmi, nem, hanem itt arról van szó, hogy van két tényező, és a két tényezőt össze kell hozni. Ugye? És ez a lényeg az egészben, hogy az emberi tényezőben ugye mi az érzelmeik által vagyunk vezérelve 100%-ban, tehát aki azt mondja, hogy ki lehet szűrni az érzelmeket, az akkor nem csatolsz valami az érzelmet, ha nem foglalkozol vele. Ez csak akkor lehet kiszűrni. Úgyhogy ehhez felismertem ezt a dolgot, hogy a félelem és a kapzsiság az a kettő, amelyik a legnagyobb vesztőt okozza, és nekem is korábban ezek voltak a tapasztalataim a saját kereskedéseimmel, hogy ez vagy korán zártam, vagy megvártam, még visszatér nullába az árfolyam, az más kérdés, hogy nem tudtam, hogy hol kell nyitni. És aztán ezeken a dolgokon ment el nagyon sok minden. Úgyhogy amiről beszéltem is, igazából félelem, hogy a korai zárást hozza a kapcsiság, meg ugye a késői. Tehát, hogy főleg akkor, amikor mondjuk az ember mínuszban van, aztán ugye vannak ezek a gondolatok, hogy majd úgyis megfordul. És akkor ugye nem biztos, hogy sikerül az a megfordulás. És ahhoz, hogy az ember robotozzon, ahhoz ugye, és kereskedjen, ahhoz nagyon fontos az, hogy türelmetlenséget ki kell zárni. Tehát, hogy az ember türelmetlen és fontosan váltogatja a stratégiákat, a belépőket, mert az nem stratégia, amit sokan mondanak, vagy hát szerintem rosszul értelmezik az egész fogalmat. Ha türelmetlenek vagyunk, akkor nem tudunk egy százalékos arányt mondani abból, hogy az, amit csinálunk éppen az jó, vagy nem, meg hogy mennyire jó. Ugye, és akkor a másik meg az, amikor ha van egy jó dolog, és volt néhány jó kereskedés, utána pedig jön néhány rossz kereskedés, akkor meg elveszük a bizalmunkat abban, amit kitaláltunk. Ez mind ilyen emberi tényező, tehát ezeket kell úgymond kordában tartani. Kiőzni nem lehet az emberből a félelmet, a kapzsiságot, viszont azt lehet mondani, hogy valahogy kontrolláljuk ezeket. És ugye ennek az egésznek ugye az, hogy az alapja, amit nagyon sokan mondanak, hogy a 90% a pszichológia, meg ilyesmi, ez így van, tehát az önismeret, meg kell saját magunkat ismerni a piacismeret mellett.
Mert ha nem tudjuk, hogy meddig mehet az árfolyam, hol járunk a trendben, ugye Tamásnak a kedvenc mondata is, már az enyém is, addig ugye valamerre lövöldözünk, aztán ugye nem lesz az, hogy be tudjunk állni egy koncepcióra, hogy én ezt azért csinálom, mert nem is írjuk le a szabályainkat, ugye. Tehát fölismerjük azt, hogy mi hogyan működünk, hogy mi a mi motivációnk, a célunk, mi az, amit mi el akarunk érni a kereskedésben, és ezáltal megfejlődni az, hogy mi az, ami az én erősségem, ami hozzám közel áll igazán, addig ugye tényleg ezek a emberi tényezők, ugye ezek a félelmek, az érzelmek, ezek fogják vezetni az ember kezét, a gondolatait, meg ilyesmit. És erre itt vagyok például én a Trade Mind FX-nél, én tartok ugye, kereskedési pszichológiáról is előadásokat és tanfolyamot. Ott nagyon-nagyon mélyen belemegyünk a dolgokba, de erről most nem szeretnék többet beszélni, hanem a lényeg az, hogy ezzel tisztában kell lenni, hogy van az emberi tényező. És a gépi tényezőnél meg az, hogy rábízunk mindent a robotra, az nem fog működni. Tehát az, hogy tényleg, hogy kizárja, valamilyen szinten kizárja az érzelmeket, igen, de maga a fegyelem. Tehát a fegyelem az, amit hogyha vele együtt dolgozunk, akkor az fogja igazából erősíteni, hogy fegyelmezetten fogunk tudni cselekedni minden egyes alkalommal, amikor pozícióba akarunk lépni, vagy éppen ki akarunk lépni, vagy zárni akarjuk a pozíciót, akkor ő vagy ad rá jelzést, vagy ad rá figyelmeztetést mondjuk, vagy egyszerűen nem engedi, mert van egy olyan beállítás benne, hogy tudom, már elszenvedtél 5% mínuszt, már nem is többet. Tehát, hogy ez is egy nagyon ilyen tényező a gépi oldalról. És akkor, amik ugye problémák szoktak lenni, hogy túloptimalizálják ezeket a robotokat, ugye, tehát előre betanítják azokat a piaci időszakokat, amikor nagyon jót hozott, és akkor nagyon frankó, felrakják az MQL-re, és akkor onnan majd megveszik az emberek több ezer dollárért, és akkor, mert azért már látnak egy ilyet, ugye. Mert itt tényleg minimális a drawdown, és akkor ez szinte csúcs, hát ez 10.000-be 20.000 csinál pár kereskedés alatt, nem így működik. Ez sajnos ezt meg kellett nekem is még a szakma elején, vagy a pályám elején tapasztalni, hogy ez teljesen máshogy van. Tehát, hogy fontosak azok, hogy az ember ismerje azt, ahol kereskedik. Például, hogy milyen brokernél vagy, mert ezek a görbék, meg ezek a hogy is mondjam, csillirilli dolgok, ezek nem fogják megmondani azt, hogy ott annál a brokernél, akinél vagy, annál van egy $6 lotonkénti nyitási díj, vagy mekkora swapot számolnak fel a nyitott pozíciók után, és így tovább, és így tovább. És ezeket nem szabad figyelmen kívül hagyni, úgyis kell egy robotot mind működtetni, hogy ezeket a kiadásokat, ezeket a költségeket, ezeket a hozott pozíciók, azok tudják fedezni. És ez nagyon fontos. Szerintem még a harmadik, ugye, ami a gépi tényezőben van, ugye az, hogy ha backtesztelünk, és ott akarjuk nézni azt, hogy is viselkedik, akkor, főleg akkor, hogyha mondjuk a robotunk tick alapon dolgozik, tehát minden egyes piaci árfolyamhívásra valamit reagálhat, akkor viszont kellenek a jó minőségi tick adatok. És én ezt a hármat tudtam igazán kiemelni, ahhoz, hogy azon az oldalon a gépi tényezőnél mik azok a dolgok, amik igazán befolyásolják főként a tesztelési fázist, aztán későbbiekben pedig azt a fajta hozzáállást, hogy az élő kereskedési számlán ott már egy normális eredmények után tudjunk rendesen kereskedni. Ugye? Tehát tudjuk a piaci tényezők szerint nyitni a pozíciót. Ugye ehhez pedig én a T-Data Suite-et használom, letöltöttem minden fontos dolgot, aztán igazából így megvannak azok az adatok, amik alapján tudok backtesztelni, viszont én keveset backtesztelek, elmondom majd miért.
Jó, és ugye itt a sikerkulcsa oldalon pedig arra tudok igazán vetíteni, hogy a helyes mentalitás az ugyanúgy, hogy a magában az egyéni kereskedésben is, ugyanígy a robotos kereskedésben is nagyon fontos, és hogy együtt kell működnünk a robottal. Tehát itt kéz a kézben jár a dolog. Ha azt mondom, hogy egy robotom van, és azt elindítom január 1-én, és meghagyom végig azt, hogy csináljon valamit, akkor nem kell sok mindenre várni. Ugye? Tehát akkor ugye nem kiszámítható a piac, nem is ismerem a piacot, nem fogja azt csinálni, amit az ember szeretne. Tehát be kell állítani rendesen. Jó? Tehát tesztelni kell, és el kell fogadni azt, hogy hogyan dolgozik. Tehát ugye azért fejlesztettem ki a saját robotomat, mert én úgy voltam vele, hogy valami dolgozzon nekem. És a sok-sok-sok teszt, ami igazából forward teszt volt, tehát én piaci környezetben teszteltem ezt a fajta belépést, ezt a fajta kilépést és egész rendszert. Ez meghozta nekem azt, hogy utána is fogom tudni fogadni azt, hogyha én ezt robotizálom. És de pontosan azért, mert megértettem a rendszerem szabályait, ugye. El kell fogadnom azt is, hogyha egy kereskedési sorban, ugye láthattátok azt is a feltöltött 2 képen a csoportban, hogy ott voltak ugye vesztes kereskedések is, pozíciók, hát azok SL-lel zártak, és akkor mi van? Nem tudok el mit kezdeni, el kell fogadni. Nyilván nem el kell fogadni az 50%-ot, ott valamit már módosítani kell, viszont egy 12-14-ből, ha elmegy 2, akkor azt gondolom, hogy rendben van az embernek a lelki világa is, és el tudja fogadni akkor ezt a minimális veszteséget is. Ugye? És akkor, hogy milyen piaci környezetben használjuk a robotot. Tehát nekem erre van 3 beállításom, nem mindig mindegyiket használom, ez nagyon ritka, de én azt gondolom, hogy ezek lefedik úgymond a piacnak azokat a szakaszait, amikor egy bázis épül, vagy éppen egy alsó szakaszban vagyunk. Úgyhogy én ezeket így meg is tartottam, és ezek alapján megyek szépen napról napra, elemzem a piacot, és ha van lehetőség, akkor be is lépek. Úgyhogy így van, és mellette ugye elhagyni kell dolgozni. Ha már beléptem a piacra, akkor hadd csinálja, mindent jól beállítottam, úgy neki, ennyi, és akkor a végén, amikor megvan, hogy én mit szerettem volna be kihozni, akkor azokat meg szépen vissza kell ellenőrizni. De a lényeg az, hogy hagyjuk dolgozni. No? Ugye ennyit szerettem volna a pszichológiáról, és akkor rátérnék a robotra, mert ugye ezért is jöttünk ide. Ugye ennek van egy jelzésrendszere, ennek a robotnak, és ez nem egy nagy történet, igazából hanem letesztelt adatokon alapul az egész. Ugye van a mozgóátlag, az RSI és az ATR. Ezeknek a kombinációját vegyítettem össze, és ezekre alapoztam az egészet. És nagyon szép beszállókat fog tudni hozni, vagy hát fog tudni hozni mindenkinek, hogyha ezeket így meghagyja, mert nem véletlenül RSI-nél 50-et hagytam meg föl és le, hanem 52-t és 48-at, hogy azért ott a középső sávban legyen egy kis minimális túlúrása az RSI-nek, hogy valóban a vételi erőt vagy a eladási erőt tudja mutatni, és az ATR értéket azt viszont nem állítható, mert az arról van szó benne, hogy, és itt is van akkor a következőben, hogy az egyszeres és kétszeres gyertyaméret között, átlag gyertyaméret között itt nyit. Tehát nem engedi a túl nagyot, nem engedi a túl kicsit, mert akkor nem, mert hogyha mondjuk van egy hír, és a hírkezelést kikapcsolja az ember, akkor nyilván olyan messze lesz az embernek a stopja, hogy értelmezhetetlenül kicsi pozíciót fog szítni, hogyha meg nagyon pici a gyertya, akkor pedig ugye az még nem azt mutatja, hogy erő van benne, hanem inkább csak egy ilyen előfordult, hogy egy alacsonyabb rendű trendnek valamilyen
valamilyen mozgató értékét látjuk. Úgyhogy ez nagyon fontos. A vétel és az eladási jelzés ugyanezek elvek mentén megy végbe. Úgyhogy én ezt használom nap mint nap, és nagyon szépek a belépők. Lehet is látni, hogy ilyenek a belépési pontok. Egyértelmű, hogyha le van korlátozva a robot arra, hogy csak egy irányban nyisson, akkor hiába jön piros gyertya, vagy hát piros nyíl, hogy jött egy ellentétes szignál, akkor azt ki fogja hagyni a kereskedésből, ő azzal nem fog tudni mit kezdeni, mert tudja, hogy csak a zöldeket fogjuk figyelni. Úgyhogy én ezt ennyire leegyszerűsítettem. Egyébként mindenek ugye ez lett az alapja, ez az általam kitalált indikátor, és ami a felső jelzések által lett összehozva. És azóta ez szépen így megy. És bele lett építve ugye az EA-ba a Supertrend indikátor, aki nem ismerne, annak elmondom, hogy ez főként egy volatilitás jelző indikátor, amit nagyon gyakran használnak ugye a stop helyszínek azonosítására. Ugye lehet ezt használni benne, hogy ez legyen a stop értékünk, valamint ugye, hogy ezt az értéket, ezt az alsó vagy felső sávot kövesse a pozíció valamikor megnyílik. Tehát egy trailingre is be lehet állítani. Itt a felső Supertrend stop használata az arra vonatkozik, hogy itt a trailing. Egyébként mindenképpen a Supertrend lesz a beállított érték a stop lossnak. Úgyhogy ez nagyon fontos egyébként, és mivel hogy multi-timeframe logikát raktam bele, ezért lehet venni ezeket az értékeket egy magasabb idősíkról is. Tehát, hogyha valaki úgy gondolja, hogy neki nem jó az M5-nek mondjuk a 2,5-szeres, akkor veheti az M15 másfélszeresét, vagy akármit, ezt be lehet állítani, kinek milyen ugye mi az igénye arra, milyen messze legyenek a stoppok. Tehát én ezt szoktam használni, a 14 és a 2,5 felett, nekem ez jött be, ritka kistoppolódás, tehát tényleg ilyen 20% körülbelül kistoppolódott pozícióknak az aránya egy kereskedési soron belül. No, és akkor lehet olyat is benne beállítani, hogyha mondjuk hogyha megváltozik az iránya, akkor lezárja a kereskedést. Ez akkor problémás, hogyha mondjuk már ott vagyunk egy take profit előtt, és akkor jönne mondjuk egy kis oldalazás, és akkor szépen ott kiszedi a pozíciónkat úgy, hogy még ott lett volna egy kis hely, hogy menjünk tovább. Na, úgyhogy én ezt ezért állítottam bele. Időszűrőket raktam bele, meg ugye híreket, hogy tehát a híreknél kereskedjünk, vagy ne kereskedjünk, ezeket is beraktam. Aki esetleg reggeli kitörésekre szeretne appellálni, mondjuk DAX-on, vagy délután az amerikai piacon, akkor ők is be tudják állítani. Jó, és ezt a broker szerver idejét nézi, úgyhogy ezt mindenkinek annyival kell odébb tolni, amennyit szeretne. Úgyhogy ez egy ilyen kis rövid dolog. Akkor a kereskedési beállításoknál rengeteg dolgot raktam bele. Itt van a Trade Direction, tehát hogy csak abba az irányba nyisson, amerre szeretnénk menni. Az ellentétes pozíció zárása az akkor van, hogyha jönnek a kis zöld nyílak, mondjuk teszem fel longba vagyunk, és hogyha ezt bekapcsoljuk, akkor a piros nyílnál lezárja a kereskedéseket. Ezt általában falszon szoktam hagyni, tehát kikapcsolom, mert én azt szeretem, hogyha nekem eléri majd azt a célárat, amit beállítottam neki. Van benne egy spread szűrés is, tehát hogyha nagyon ingadozik a piac és megnyúlik a spread, akkor ezt nem fog nyitni nekünk. Úgyhogy ez egy nagyon, nagyon fontos dolog benne. Valamint azok, akik nem akarnak túlkereskedést belemenni, azok azt megmondhatják neki, hogy ha például egy trend elején akarnak beszállni egy kitöréskor, és a végén már nem szeretnének pozíciókat nyitni fenn a kitörés után,
lehet állítani 3-5-re, vagy 2-re, és akkor azt a 2-t fogja szépen menedzselni. Úgyhogy addig 2, amíg az egyik ki nem stoppolódik, mert utána, ha 1 van, akkor újra rá fog nyitni még egyet, mondjuk. Tehát ez így van. És ami a legfontosabb dolog is, ahogy én használom, az az árszűrés. Raktam bele, hogy egy felső és egy alsó kereskedési vonal. Hogyha az árfolyam eléri bármelyik irányba, akkor a robot egyszerűen leáll. Ez azért jó, mert én ugye a harmadik hullámot is szeretem legjobban kereskedni, mert ott van igazán a nagy pénz, meg a gyors pénz, gyors mozgás, és ott, ha nekem eléri a take profitomat, akkor eltettem a pénzemet, ott volt 2, 3, 4, 5 kereskedés, vagy hát pozíció, amit nyitott, aztán csak a családnak, készen vagyunk. És hogyha ezeket beírjuk, ezeket az értéket, akkor gyönyörűen, ahogy megérintették el, és akkor már ez állja. Úgyhogy ez egy fontos dolog. Viszont, hogyha olyan is van, hogy nyílik egy pozíció, és átfordul a másik irányba az árfolyam, akkor az egy pozíció mondjuk kistoppolódik, és hogyha megfordul a piac, akkor teljesen jó, mert tiltja az egész kereskedést, és akkor az alatt már egy újabb, de mondjuk úgy, hogy át kell számozni, vagy át kell gondolni az egész koncepciót, hogy akarunk-e arra menni, amerre eredetileg mentünk, vagy megfordult valami. Esetleg korrigál, ugye? Tehát ez nagyon fontos. Akkor van, hát beleépítettem nyilván a naplózásokat, alerteket, minden ilyesmit, minden van benne, és egy nem állítható tőkevédelmet is beprogramoztam, ami úgy néz ki, hogy ha van valami mínuszos pozíció, akkor nem nyit újat. Tehát ez kizárja azt, hogy egy oldalazó szakaszban folyamatosan, vettem én, alacsonyabb, mondjuk egy háromszög van, tudod, és mondjuk ez egy táguló háromszöget kap az ember éppen, akkor ott ugye nagyok a visszaesések, és akkor ott megint elindul, de megint visszajön a pozíció, akkor ott az legyen, hogy folyamatosan nyitogatja befele a mínuszokat, hanem ha egy ki is toppolódik, mondjuk az a mínuszos, akkor megengedi magának, hogy nyisson pluszba egyet. De azt ugye azt ritkán fogja ki az ember, viszont nagyon jó, hogy nem nyit egyszer több pozíciót, így maximum csak egy mehet el egy időben. Úgyhogy ami általános dolog, és azt gondolom, hogy ezt minden EA tartalmazza, vagy tartalmaznia kell azt, hogy a fix méretet is lehet nyitni, és tőkére vetített százalékos arányát be lehet állítani. Úgyhogy, és ezt az értéket, tehát ezt a lotméretet rá fogja igazítani a szupertrend vonalra, amit beállít az ember, és akkor onnantól kezdve tudja számolni azt, hogy mekkora kockázat is, hogy mennyit enged az ember el, ha nincs igaza. És akkor, hát ahogy nagyon fontos a belépés, a kilépés sem maradhat el, ebből rengeteg ilyen van. Itt ugye ez már a maga pozíció menedzselésről szól. Ugye van egy fix error arányt be lehet benne állítani, és hogyha beállítjuk a zone take profitot, akkor viszont ugye az alsó és felső kereskedési értékek lesznek a TP szintek, ugye nyilván attól függően, hogy melyik irányba indítottam el a kereskedést, úgyhogy ezek nagyon fontosak benne. És meghatároztam egy profit lockot is, tehát hogyha mondjuk eléri egy ATR-rel vagy 2 ATR-nyivel a T-profit előtti szakaszt, akkor meg lehet állítani, hogy hány százalékát biztosítsa az összes felhalmozott levegő profitnak ugye az EA, tehát ezzel is védi gyakorlatilag a profitot. Hát egy nagy részét le lehet védeni, lehet azt is mondani, hogy 50%, kinek milyen itt vesz be a gyomra. Én ezt 70-en szoktam hagyni, és nekem ez így bevált. Akkor emellett van a normál trailing stop, amikor meg lehet mondani, hogy hány pip után milyen távolságból kövesse ezt. Aki szereti, az használhatja, én nem használom, engem ez mindig kivesz.
Úgyhogy idő előtt, úgyhogy én ezt nem használom, de akinek tetszik, az hajrá. És akkor van ugye a részleges zárás, részzárás, azaz partial close. Itt ugyanúgy ez egy általános dolog, hogy mikor húzzuk, vagy mikor húzzuk le mondjuk a profit felét, mekkora szakasznál. De azt gondolom, hogy ez a részleges zárás, ez egy kicsit ilyen tényleg ilyen kilépési stratégia függő, hogy én most 3 részletbe akarom kivenni, vagy 2 részletben, és akkor így ez további, mondjuk úgy, hogy módosításokat kell, hogy tartalmazzon a robot, tehát ugye nem erre lett igazán kitalálva, hogy részzárás legyen. Viszont, hogyha valakit érdekel majd, és jön és azt mondja, hogy ő 3-ba akarja kivenni, akkor átírjuk, és akkor lesz neki 3 benne. Tehát tudom, 30%-ként ki lehet venni szépen a profitot. Tehát minden megoldható, mindent lehet programozni szinte. Na, meg hát ugye van nullába húzás, meg lehet adni, hogy mondjuk egy nyereségben vagyunk, akkor szépen behúzzuk nullába, és mellett ugye van ez a break-even extra pip, amit úgy gondolom, hogy ez azért jó, hogy ne a broker költsége legyen a mínusz, hanem mondjuk az konkrétan mínusz legyen. Nyilván ez attól függ, hogy milyen brokernál, vagy mekkora az átlag spreadje mondjuk egy euró-dollárnak, vagy bármi másnak, és akkor ezt ugye ahhoz kell beállítani, és akkor tényleg pici nyerőből, vagy éppen nullába zár az ember. Ja? És ugye ennek ez a lényege. És ugye nagyon fontos azt megérteni a robottal kapcsolatban, hogy itt van egy olyan dolog is, ugye az elején nem mondtam el, hogy a robot tényezők között, hogy valamit engedni kell neki, hogy hogyan dolgozzon a broker felé, és azért is raktam bele ezeket a kapcsolat ellenőrző, meg a slippage ellenőrző dolgokat, hogyha tényleg van piaci zaj, vagy esetleg gyengébb a hálózati kapcsolat, akkor is teljesüljön a megbízás, vagy hogyha olyan nagyon rossz az egész, akkor viszont nem nyit be, mert akkor viszont egy erőteljesebb mozgásnál viszont már nem lesz jó, ugye a kockázat értékünk, és túl nagy lenne mondjuk a stop távolság kisebb pozícióval, mert nem is éri meg beszállni a piacra. Úgyhogy ezeket az optimalizációkat, ezeket szépen beleraktam. Ez egy kis biztonsági dolog. Akkor tud push üzeneteket küldeni, vagy e-mail címre is ugyanúgy, és emellett rengeteg dolgot be lehet kapcsolni, hogy minden pozíció zárásakor, vagy belépéskor képernyőt készítsen, vagy szóljon, vagy akármi. Tehát itt ezek igazából tényleg csak az értesítési rendszerek, úgyhogy mobilra is kiküldi egyébként, a MTN-be beállítható a push üzenetet, hol küldje ki, és hogyha kint van vagy hogyha beírta az ember a telefonjába, MT4-be azt a kódot, ami a PC-s verzióban van, akkor ott szépen látni fogja az emberke, hogy mi is történik. Tehát jön egyből az üzenet. Jó, és akkor hát ugye a backtesztelésnél is rengeteg olyat beírogattam, vagy hát mondjuk, hogy ez már nem az én gondolatom volt, de beírtuk a srácokkal, hogy hogyan fusson backtest során, hogyan optimalizálja az adatokat, és hogy ezeket az adatokat ki is tudjuk menteni későbbi elemzés céljából. Már általában ugye ezt úgy kell nézni, hogy az ember megkapja, hogy a robotot megvette, és akkor futtatja, jó, vagy nem jó, és akkor panaszkodik, azt utána adja a fenébe, és kidobott 400-500 eurót. Mert ugye ez szokott történni, ugye általában, és anélkül, hogy megértette volna, hogy is működik. Vagy megvárta volna a piacon azt a fajta környezetet, amikor működni fog, és szépen fogja hozni az eredményeket. Úgyhogy ezt ezért csináltam, ezt a
csináltuk ezt az értesítési rendszert a backtesthez, úgyhogy ilyen, ezek meg ugye az általános dolgok, hogy be lehet állítani a magic number-t, ez fontos akkor, hogyha másfajta robotot is futtatsz, akkor meg tudod különböztetni, hogy melyik volt a tiéd. Most a kommentben pedig ugye ez a MORSI ST Pro, ugye az, ami alapból bent van. Ez alapján is lehet azonosítani a pozíciókat. Úgyhogy ezek ilyenek, így van. És hogy én hogy használom ezt az egészet, vagy hogy mit is találtam ki erre, mert sokakban felmerült az a kérdés, hogy hát most van egy erős gamer gépem, mert vagy egy laptopon, vagy akármi, és hogy hát nem akarom azt nyektetni, nem akarom, hogy az dolgozzon, meg búgjon egész napot az asszony fejénél, meg éjszaka, mert ugye a szobában van. Ezért kitaláltam azt, hogy egy home szervert építek be, és akkor erre megtaláltam ezt a kis kedvező áru kis mini PC-t. Igazából ez egy Nipogi, tehát ez egy kínai valami, még csak nagyon nagy összegbe se került. Egy 4 magos processzor bőven el tudja futtatni egész nap akár ezt a MetaTrader-t is, hogyha felrakom mondjuk a robotot 4-5 csátra, akkor is nyugodtan ott hagyhatom meg hát nincs hangja, tudod. Tehát ez a lényeg, hogy ez így elmegy. És egy 16 RAM az bőven elég ahhoz, hogy az egészet be tudja tölteni a memóriába szinte, és akkor ilyen problémáknál, hogyha például a brokerrel megszűnik a kapcsolat, meg vissza kell térni, akkor már ugye egy elmentett adatból fogja tudni visszahozni a MT4-et ugye a kereskedésbe. De hát a robot ugye erre is kitér, hogy figyel arra, hogy elmegy a net, vagy elmegy a kapcsolat a brokerrel. Tehát ez mind fontos dolog ahhoz, hogy működjön, és akkor egy tárhelynek meg ugye rakadtam bele egy 12-es M2-t. 15 wattot fogyaszt, tehát nem tudom azt mondani, hogy lesz az ember gatyáját. Ez nekem is most otthon fut, ugye 0-24-be megy, és akkor távoli asztali kapcsolattal elérem. Van benne éjszaka egy automata Windows újraindítás, a rendszerfrissítés miatt, és utána ugyanúgy elindul a MetaTrader, és hogyha van futó pozíció, akkor a robot az pedig figyeli azt, hogy mi az ő száma, tehát milyen szám alatt lett nyitva a pozíció, és akkor azokat ugyanúgy folyamatosan tudja menedzselni. Tehát egy ilyen megszakadt állapot után is vissza tud térni a kereskedéshez. És akkor ezt az egészet $150 vettem. Azt gondolom, hogy egy nagyon kedvező árértékarányú dolog, ennyi nem volt vele gond, úgyhogy én ezeket gondolom, hogy így el akartam mondani, úgyhogy nem akartam nagyon hosszúra húzni, csak a lényegre rátérni, hogy legyenek kérdések, jöjjenek a kérdések, és hogy tudjak még válaszolni rá. Na, jöhetnek a kérdések. Igen, lesz robot MT5-re. Ez most éppen programozás alatt áll, az egy picit hosszabb folyamat lesz. A robot elérhető lesz egyébként ugye az MQL Marketen, október 1-től. Igen, és Tamásnak a válasza a kérdésére pedig az a válaszom, hogy az MQL-en, amikor fent lesz mind a két robot, akkor fel fogom tölteni a robot eredményeit, viszont azt tudni kell, hogy mivel a robot eredményei azok az én eredményeim, ezért ezt úgy kell kezelni, hogy ezt nem lehet készpénznek venni az, hogy a robot nálad is így fog működni. Jó, mert én a Tamásnál tanultam, megtanultam, hogy hol vannak azok a fontos szintek a piacon, azok a fontos, hát hogy hol is van a harmadik hullám, nevezzük nevén így, és mivel mindig elengedem rá a robotot,
ezért nekem ott jó eredményeket hoz. Hát én oldalazó piacot, ez egy félig automatizált rendszer, így van. Hát én ezt egy oldalazó szakaszban nem nagyon szoktam elindítani, mert nem színkereskedésre van. Tehát, hogyha egyszer beállítottad és látod, hogy te ott akarsz kereskedni, akkor utána azt veszi le a válladról azt a terhet, hogy te folyamatosan lesd a csártot, hogy böngészd a te szignálodat, hogy ott van-e vagy nincs ott, mert matematikai alapon be fog lépni. És akkor ennyi. Így van, az irányt meg kell neki adni, meg hogy hol legyen a TP, emellett meg az alapbeállítások között, amiket ugye felsoroltam, itt, hogy hogyan kövesse mondjuk a stoppot, húzzon-e break-evenbe, ilyesmi, ezeket kell még beállítani. Én azt gondolom, hogy ezek ilyen egyéni beállítások, úgyhogy beszéltél róla, van bázis, gyorsulás és lassulás. Ezt fel kell tudni mérni, fel kell tudni fogni a csárton, és akkor tudjátok, hogy melyik programot kell elindítani, mert mindegyikre külön program van. Így van. Úgyhogy ezek az igazán fontos dolgok vele, és tényleg itt azért is kezdtem úgy, hogy az együttműködés a robottal, mert az, hogy mindig alkalmazkodjon a piachoz, meg ahhoz, hogy valami AI alapú robot legyen, és az amilyen API-n keresztül mindig magát frissítse, meg tudom, milyen rendszereket kell kialakítani, nincs az embereknek, az átlagember nincs az a pénze, hogy annyi Nvidia szervert vegyen, hogy azokat a rengeteg adatmennyiséget fontosan tud tanítani neki. Jó, mert az nagyon sok. Tehát mindemellett ugye azt leprogramozni is, hát le lehet nyilván, mert vannak ilyenek, de az egy húzósabb összegbe, és húzós, meg tényleg sokkal ott az adat. Tehát ugye itt a technikai háttér azért ez nem egyszerű. És igen, lesz bemutató videó, amikor kereskedem vele. Ez most feldolgozás alatt van, tehát vannak ugye vágások benne, amiket most csinálok. Egy olajon történt kereskedés fogjátok majd látni. Van egy saját csatornám a YouTube-on, meg fogom osztani majd a videót a csoportban, és akkor megláthatjátok, hogy mi hogyan alakult vele. Úgyhogy az EA $490 lesz majd az MQL-en, mind az MT5-ösen, mind az MT4-es verzió, viszont lesz ugye havi bérlés is, tehát aki úgy gondolja, hogy csak ki akarja próbálni, az 5 mellett kiadna egy nagyobb összeget, annak ugye egy $60 egy havi bérletre lesz lehetőség, és akkor tudja magának tesztelni. Jó. És ebben van valamilyen konzultáció veled, vagy ilyen közös hangolás? Így van, jó a kérdés. Így van, tehát mindenki, aki megveszi a robotot, vagy akár bérli, annak van egy 2 órás konzultációt tudok biztosítani, ami alatt szépen piaci körülmények között megmutatom, hogy hogyan kell állítani, plusz hát nyilván itt a technikai részt, hogy mik azok a fontos paraméterbeállítások, amiket én nem hagynék ki semmiféleképpen. Hát tulajdonképpen ez a 2 óra egy közös beállításról szól, akkor így van. Mindenkinek megosztod a beállítási alapokat. Igen, így van. A későbbi frissítéseket is fogja tartalmazni. Köszönöm a kérdést, Norbi. Igen, majd ezek úgy lesznek, hogy azok, akik hogy megveszik, azok, mivel a MQL-en keresztül fogják tudni megvenni, azoknak ott lesz a MQL azonosítója, a profil azonosítója, és ő nekik üzenetbe fogom küldeni a frissítéseket rá, és akkor ugyanúgy meg fogják kapni. Ugye ez az egyik verzió, aztán mondta a srác nekem ott az MQL-es, hogy van egy olyan verzió is, hogyha én frissítem,
akkor mindenkinek ki fog menni üzenetbe, aki megvette, hogy van, hogy új verzió elérhető, de azt hiszem, ezt aktiválni kell majd a töltést. Hát azt majd kitaláljátok, hogy melyik a jó megoldás, persze. Én megnézem, hogy melyik így van. De van megoldás rá, ez a lényeg. Persze, van. Van megoldás. Na, jöttnek egyébként a kérdések, vélemények, stb. Na igen, kereskedési számlához kötött, vagy lehet több számlán is használni. Sziporkázik a kérdésekkel, köszönöm. Én azt gondolom, hogy igen, tehát ez ugye úgy van, hogy amikor letöltöd az MQL-ről, akkor ott ugye meg kell adni, hogy melyik MetaTrader-be akarod használni, és ők ugye tehát amikor én feltöltöm az MQL-re, akkor ők adnak hozzá egy olyan azonosítót, ami az első letöltött helyre még fog tudni működni, és amint betöltöd a számládra, onnantól kezdve beírja magát a saját fájljába, hogy most ő ezen fog futni, és kész. Semmit. Tehát több számlán nem tudod használni. Nem tudod használni. Én azt tanácsolom, hogy a több számlán akarod használni, hogy vannak nagyon jó copy trade lehetőségek, és akkor azon is lehet. Én elmondom neked, hogy van egy ilyen csavar az egész dologban, hogy hogyan kereskedem, ugyanis most már rá lett engedve a kisebbik FTM-os számlámra is, és én úgy kereskedem, hogy oda van bekopizva egy normál demo számláról ezeknek a nyitásoknak a lehetősége. Nem sértek vele FTMO szabályt. Most lehet másolni, azzal nem foglalkoznak. Úgyhogy lehet másolni igazából, és akkor nincsen vele gond. Tehát akkor egy számláról több számlán is tudjátok használni, csak kell egy kis okosság. Így van. És köszönöm szépen, András, hogy itt voltál, és örülök, hogy tetszett a dolog. Mondja Norbi, igen. Akartam közbeszólni, hogy a kérdésem arra is vonatkozott, hogyha egy adott brokernél mondjuk az egyik számlámat bezárom, és egy másik kondíciójú számlát nyitok, akkor ezt át lehet állítani a ti oldalatokon. Ezt még nem tudom pontosan, ezt szerintem az MQL-lel meg fogom beszélni, jó? Mert ott rengeteg beállítás lehetőség. Igen? Annyi, hogy most pont egy ilyen számlaváltozásom történt, aztán ha oda lenne kötve, akkor most elég nagy... Valószínűleg van rá megoldás, hogy hogyan lehet változtatni, csak akkor azt kell, hogy lássák, hogy megszűnt az a számlát. De majd utána jár. Oké? Meg fogom nézni. Ugye itt, amikor egy ilyen számlát csinál az ember, hogy úgymond szerzői számlát az MQL-nél, rengeteg mindent be lehet állítani, mindenféle engedményeket, meg tiltásokat is, úgyhogy ezeket még végig kell még nézegetnem. Azért tűztem ki az október 1-ét, hogy akkorra rakom fel, mert addig nekem is ezt át kell rágnom magam, plusz a dokumentációnak is rendbe kell lennie vele, hogy ők ezt elfogadják. Hát a részleteket össze kell rakjad, maradjunk ennyibe, hogy igen. Igen, ez nagyon fontos lesz. Igen. Igen, és azt írja András, hogy a többi hallgatónak is ajánlja, hogy a Jota tanfolyamot, igen, én is ajánlom mindenkinek. Jó szívvel, hát ott, hát hogy is mondjam, tehát atombombákat fogtok kapni, aztán ugye szépen, hogy össze kell csak csavarozni a dolgokat, és akkor működik minden. Brutál. Tehát én azóta jöttem ki ebből egyszer dologból, amikor megtudtam, hogy hol járunk a trendben. Aztán nyilván van olyan, most ugye volt a héten is, hogy nem is tudom, múlt héten volt aranyon, hogy azt gondoltam, hogy jönni fog egy B-C korrekció, aztán ugye nem úgy gondoltam. De nem jött, mert ment tovább, nem volt benne korrekció. Így van, tehát de ugye ezeket el kell fogadni.
Az ember nem... egy-két bukunk, de hátradőlünk, megyünk tovább. Aztán, hát Ja, megyünk tovább. Így van, pontosan. Úgyhogy ezek a fontos dolgok. Bár elmesélted, hogy érzelem nélkül nem megy, de mégis fel kell nőni arra a szintre, hogy ne legyenek érzelmeitek. Hát igen. Tehát hogy főként az, amikor az ember mondjuk pont egy rossz tanítótól jön ugye a pálya elején, és akkor, mint ahogy én is jöttem, még a kollégám, hát mondjuk úgy tanított, és akkor azt mondta, hogy a stop loss az minek. Igen, tehát itt indult a probléma. Hát az elég nagy probléma. Ez elég nagy probléma, igen. Úgyhogy, illetve nem probléma, mert ha nem használtok stoppot, az annyit tesz, hogy egyetlen kérdés van, hogy mikor fogy el a pénzetek. Nem az a kérdés, hogy elfogy el, hanem hogy mikor. Oké, mikor. Így van. És akkor nem kell stoppot. Így. Ez egy nagyon fontos történet. Úgyhogy a érzelmeket nyilván, tehát az, hogy kizárni, hogy is mondjam, itt tényleg az, hogy bízzon az ember a robotban. Hogy bízzon az, amit kitalált, meg ami a koncepciódban, ha nem is robotozol, de a saját tervedet felépítetted, egy rendszeredet, ami minden kis eleme nem nagyon szétbontott, de a kis elemei is a helyén vannak, utána bíz benne és csinál folyamatosan. Mert különben nem lesz. Ez mindennek az alapja, hogy bízol abban, amit csinálsz. Így van. És hát ezt lehet ragozni, aztán nem csak bízol, hanem bízol bennem. Lásd a TP-k. Így van. Hát, megtanuljuk alapba, hogy meddig megy. Mert mindig elmondom, neked is elmondtam. A legfontosabb az, hogy te hiszel is abba, hogy elmegy odáig. Mert csak akkor bízol vele. Igen, hát meg ugye az, hogy az szokott még érzelem szinten még ugye probléma lenne, amikor az ember csinál 2-3 jó kereskedést, akkor ugye nem is az, hogy megjön a önbizalma vagy a nagy magabiztossága, hanem utána jön 2 rossz kereskedés, és akkor minden eltűnik, ami előtte volt. Tehát mind a bizalom, mind a hit, minden eltűnik, mert úgy gondolja, akkor nem jó, és akkor változtatunk. Hát nem kellett volna változtatni, mert csinálni kell tovább, ugye, mert egy trade nem trade, ugye? Tehát 100-asával nézzük, Tamás, te 300-asával nézed a trade-jeidet. Igen. Pontosan ezért, mert azt szeretném, hogy az matematika legyen, mint amiről beszéltél. Megvan. És szerintem 300 év, az tiszta matematikus, abból kimaradt a szerencse. Úgy van. Ennyi, részemről ennyi. Ja. Egy másik csoportban írta, vagy rakott fel egy srác valami bődületes nagy nyereményt, és akkor írtam, hogy egy trade nem trade, és akkor, hogy ő ilyet még nem hallott. Hát mondom, ha nem hallott, akkor még nem nézett, mondjuk nem hallott lottóötös nyertesről sem, meg ilyesmiről, tehát ez ugye ugyanaz a szituáció. Ja igen, és még egy valamit azért el szeretnék mondani, már lottó bejött a képbe, hogy van olyan emberke is, aki megkeresett, hogy szeretne rendszert építeni, és de a gond az, hogy nyitott egyből ment egy 100 000-es challenge-re a valamelyik ilyen pro firmnél, és akkor, hogy azt elbukta, de még a challenge még jól ment, amikor megkapta a pénzt, akkor elbukta. Most mondok egy érdekeset, a pénzt azt úgy kell tudni kezelni, hogy fel kell építeni az egészet. Mert ha te mondjuk 500 000 forintért dolgozol egy hónapban, akkor amikor 30 milliós vagy 40 milliós számlát kapsz a kezedhez, és ott a 100 000-ek röpködnek, akár a 10%-os pozícióknál is, akkor azt az agyad nem fogja be, hogy az mekkora pénz, mert te azért egy hónapot dolgozol. Ugye? Tehát, hogy ezt fel kell építeni. 10 000 nagyon jó gondolat, fel kell építeni, és fel kell nőni ehhez a feladathoz, mert ez egy feladat kezelni azokat a nagy számokat. Ez fontos, nagyon fontos. Én azt gondolom, hogy ilyenekről beszélek egyébként a tőzsdepszichológia tanfolyamon, és akkor ott ki van mesélve. Erről órákat lehet. Azt írja, mire, hogy fiatal volt, akkor gondolom kell hozzá azon, hogy ott átad. Ő is ezen van jelenleg.
és kettő kombináció lehet ezt rendesen használni. Igen, tehát én ezt használom. Tehát én azt, amit a Jutta átadott, azt mondjuk, hogy... Hát az alapja, abból építette fel. Úgyhogy most vagytok itt páron, aki hozzám jár, de igen, szerintem azt a $60 megér, és akkor meg kell próbálni, hogy mit tudtok vele kezdeni. Az, hogy félautomata, nem félautomatára beszélgetünk, mert automata robotra elindított, csak itt az a dolog, hogy mikor és mit indítasz el, hogy bázis, hogy a gyorsulás, vagy a lassulás, és melyik programot mikor indítod el. Viszont ezt te fogod felismerni a csáton, mert ez az, amit nem lehet egy programnak megfogalmazni, hogy mit kell észrevegyen. Oké? Igen. Volt olyan kérdés jött, hogy a piaci kontextusokat, azokat, hogy le tudtam-e programoztatni vele, meg ilyesmi, hát azt nem lehet. Tehát ugye a piacot ugye mi irányítja, az érzelmek, a tömegek, ugye azok irányítják, akkor azt ugyan... Tömegpszichológia egyértelmű, tehát nem a hírek, nem ezek a tömeg, hogy éppen ez 100 000 ember nyomott longot, meg 200 000 sortot, akkor valószínűleg nem long lesz az irány, ugye? Ez így van, ez így van. Úgyhogy ezeket fontos tudni ahhoz, hogy így tudjunk kombinálni így automata robotokkal együtt. És hát tényleg megcsinál mindent. Tehát ahogy láttátok, a képeket feltöltöttem, ugye nem veszek olyan nagyon részt a közösségi életben, mert rengeteg dolgom van, de... Nincs rá idő. Hát rengeteg van tényleg. Hát eddig jó, vagy addig jó. Magam. Ugye azt gondolom, hogy ezt első futásai voltak neki, ugye M1-en, ment egy arany, meg egy USD, ha emlékszem, és szépen, tehát, hogy én azt akartam, tudjátok, azóta a belső indítatás, hogy elindítom, és ne kelljen ott lesnem, mert attól kész ki vagyok. És akkor addig el tudok menni bevásárolni, vagy hát, meg nem csak ki vagy, nem fér bele az életedbe, neked jelenleg, hogy állam bambusz. Ez a nagy igazság, hiszen egy elég komoly munkakörben dolgozol, elég komoly dolgot tudom, közben vagánkodsz és nyomkodod a telefon, ha éppen nem néznek, de igen, tehát nem fér bele a munkakörödbe az, hogy te nyomogasd a gombokat. De így van, így van. Szia Péter! Szia Péter! És igen, és ez egy másik fontos története az egésznek, hogy az én munkaköröm mellett, amikor azt mondom, hogy úgy akarom felépíteni a trader pályafutásomat, és áttérni az egyikből a másikba, hogy összehoztam magamnak azokat a lépéseket, felírtam, hogy miután, mi fog történni, amikor nekem ennyi pénz kell ahhoz, hogy lezárjam a főállású munkámat, és csak ezt tudjam csinálni, és még mekkora számlával kell kereskednem, hogy az úgymond hozza a stabil anyagi hátteret. És akkor itt nem arról van szó, hogy nem ezeket a dubai forex tradereket, Lambóról van szó. Jó, hát azok bérelt járművek. Igen, azt engedjük el. Az is hülyeség, az bérelni is hülyeség szerintem, hanem egyszerűen csak annyi hogy A pontból Z pontig, hogy hogyan fogok én eljutni idáig. És ezt fel kellett építeni magamba, de ezt meg kellett azt ismerni, hogy én most tudtam pozícionálni, ebben a helyzetben vagyok, és innen ide akarok eljutni. Akkor miket kell nekem meglépni ahhoz, hogy oda eljussak? És amikor ez elindultál egy hosszú úton, ahol lépegetsz, mert még nem vagy az út végén, tehát még mindig csak nem. Hát ez még csak a negyedén. De az volt az első dolog, amikor Fáron megkérdezte, ő egyébként szemléletfejlesztő, és ilyen életmód coach, azt kérdezte tőlem, hogy mit csinálnál, ha nem azt csinálnád, amit most csinálsz. És akkor beugrott, hogy hát akkor én forexeznék. És akkor kérdezte, hogy mi kell ehhez. Egy jó tanár. Na, és akkor jutottam el a Tamáshoz. És onnantól kezdve pedig már jöttek a szépen sorba a lépések. Hát és onnantól fejlődt, és ezt én látom kívülről, úgyhogy és ezt tök jól látom. Igen, köszönöm, és meg is teszek mindent azért, hogy ez a fejlődés menjen is tovább.
Tehát még van mit nyilván a robotba is beleépíteni, vannak még ötleteim, sőt most ugye egy fordulatkereskedő roboton dolgozik a banda, ott is vannak nagyon jó eredmények már, de még csak egyenlőre demóban, úgyhogy majd szépen nehéz dolog, de mondanám, hogy megoldható, látok rá példát. Igen, van ilyen jó is. Nem akarok hangoskodni, látok jó dolgokat. Igen. Úgyhogy, úgyhogy szia Péter. Nagyon szívesen örülök, hogy itt voltál. Ja, jó, úgyhogy szia Péter. Azt gondolom, hogy én ennyit szerettem volna így a mai napra. Na, srácok, összejöttünk, 27-28 ember is volt bent, amit nagyon szépen köszönünk. És akkor, hát László talán lassan menne, de szerintem, ha esetleg van még kérdés, akkor egész biztos, hogy megválaszolja. Úgyhogy rajtatok múlik, hogy bontjuk a sátrat, vagy még esetleg maradunk pár percig. Így van. Nagyon szívesen, András. Köszönjük a látásátok. Én nagyon örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek, és hogy kérdeztetek, és nagyon is építő jellegű volt az egész chat, és az üzenetek, amiket írtatok. Ebből nagyon sokszor az, hogy gyertek el a YouTube beszélgetéseire, mert ott csak jókat fogtok hallani, úgyhogy... Igyekszünk. Engem csak az dühít, hogyha jöttek a beszélgetésre, most tökre örülök neki, de szépen csendesen és némán ültök, azzal nem nagyon tudok mit kezdeni. Igen, gyertek, kérdezzetek, minden meg lesz válaszolva, úgyhogy mindig minden. Jó, köszönjük, hogy itt voltatok, Luci, meg a Martin, Roland is. Mindenkinek köszönjük, és köszönjük a jó kis kérdéseket, fontosak voltak, úgyhogy reméljük, hogy mindent megtudtatok, amit akartatok, de hát ott vannak az oldalai, majd Max beteszed a linket a csoportba, és akkor ott elérnek. Igen, nyugodtan lehet privát üzenetbe is keresni engem, úgyhogy ott vagyok, elérhető vagyok, jó? Ami hát kb. Ilyen este, reggel 6-tól este 8-ig vagyok elérhető hétköznaponként, néha szombaton is, úgyhogy ezt így. Én így állítottam be magamnak a munkaidőt. Jó, srácok, hát rájutok Lacira, majd ad egy időpontot, ezt megoldjátok. Ennyire egyszerű. Hát akkor köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Köszönöm mindent. Sziasztok. Hello. Ja, Laci, ne szól, hogy várjuk meg, még kiürül a terem, jó?